Azt gondolom, hogy nagyon érdekes. Na. Viszont akkor meg koncentráljunk most Honti Kittire, aki a két magyar tornászka között a döntőben előbb, vagy elsőként mutatja be most a gyakorlatát. Emelés, kézállás, spárga és apol. Be a lábközenek ezzel a kimeríti a gerenda közeli elemet, Kitti. Szép levegős a váltó spárga. Hátraszaltó, pici lábingással. Flick-szuplé. Hátralépésre ügyesen korrigál Kitti. Szép a forwärts. Pisztolyugrás után egy sziszol. Az összekötést lehet hiányzott, viszont jön az aráber. Nagyon szép az emelt lábas egész fordulat, nagyon nőiesen, nagyon finoman, elegánsan tornázik Kitti. Jaj, de szép ez a Johnson, váltóspárga vagy angol spárgával. És egy érdekes mozdulat, ugye egy ilyen dobott flickből egy fordulat kézállásba. Szépen beletapsolt a közönség is, nagyon jó dolog. És az előre szuplé egész csavarral. Azt gondolom, hogy mindenképpen dicséretes gyakorlat a idén 16 esztendős Honti Kittitől. Nagyon-nagyon jó dolog azt látni, hogy egy ilyen nyugodtan otthon izgatommal teli helyzetben azért mégiscsak egy kezdő itt a felnőttek között egy világkupa gerenda döntőjében megállja a helyét ez az ifjú hölgy. Ugye ez a gyakorlat nyitó eleme, emelés kézállásba, nagyon szép, magasra ugrik a váltóspárgával, tehát a gimnasztikus elemeknél is elemelkedik nagyon magasra a gerendát, amit közelében láthatjuk a lábfelét, ahogy dolgozik ugye a flick-szuplé után, ez gyönyörű ez az aráber, valóban nagyon-nagyon szép. Bellák Erzsébet és Szent Iványi Péter foglalkozik Honti Kittivel, és egy nagyon ígéretes ifjú hölgy, ugye korábban ifi bajnok volt, junior bajnok volt, edzői szerint talán a felemás korlát lehet az egyik legjobb közben ugye láthatjuk az imént látott egyiptomi fiatalember pontszámát, második helyre jön az imént gyakorlattal, ezzel azért úgy érdemes tisztában lennünk egy pillanatra, nem is kármilyen teljesítmény. Honti Kittinél meg annyi, hogy a központi sportiskola versenyzője az lesz. És ez mindenképpen úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon dicséretes, hogy ilyen nagyszerűen helytált ezen a versenyen. Na, haladunk tovább a férfiak gyűrű döntőjével. Még egy profival.